Sziasztok, május van. Ez azt jelenti, hogy végre lehet a földre ülni. Itt Magyarországon azt mondjuk mindig a gyerekeknek, hogy ha a hónap nevében van r, akkor nem lehet kint a földre ülni. Tehát szeptember, október, november, december, január, február, március, április, ezekben a hónapokban nem lehet, de májusban nincs r, május, és ezért májusban, júniusban, júliusban és augusztusban lehet a földre ülni kint. Na, most itt van a május, lehet a földre ülni, lehet szandálban járni, úgyhogy nagyon élvezem a jó időt. És amikor jön a jó idő, akkor sokat gondolok a nyárra, mert akkor általában sokat utazunk, kenuzunk, biciklizünk, kempingekben alszunk, és nagyon várom. De tudom, hogy még nincs nyár, és itt vagyok, és természetesen májusban is lesz Easy Hungarian magazin, és klub, és VIP, és most is nagyon érdekes témákról tudtok olvasni itt a magazinban. Mindig olyan témákról tudtok olvasni, amik érdekes magazin témák, és ha én olvasok egy érdekes cikket, egy magyar cikket, akkor ebből én csinálok nektek egy rövidebb és könnyebb verziót, amit ti is el tudtok olvasni, és így tényleg aktuális, meg érdekes témákról tudtok olvasni magyarul. Szerintem ez nagyon motiváló, remélem, meg segíti a tanulást. Na, de nézzük, hogy mi lesz májusban a téma. Nemrég olvastam egy cikket arról, hogy néhány évvel ezelőtt volt egy trend Budapesten, szerintem más nagyvárosokban is, hogy az emberek elköltöztek a városból, tehát nagyon sokan elköltöztek Budapestről, Budapest mellé. Tehát olyan városokba, kisvárosokba vagy falvakba költöztek, amik ott vannak Budapest mellett. És most van egy olyan trend, hogy ezek az emberek visszaköltöznek Budapestre. És ez a cikk nekem nagyon érdekes volt, és ezért azt gondoltam, hogy a májusi nagy téma itt a magazinban a lakás lesz. Hol lakunk, hogyan lakunk, miért lakunk ott, ahol lakunk. Ezekről fogok írni, és ti ezekről tudtok olvasni májusban. Mint mindig, most is 3 szöveget tudtok olvasni erről a témáról, a lakásról. Az egyik szövegben arról írok, hogy miért költöztek ki sokan Budapestről, és miért költöznek most vissza. Nagyon sok ember azt gondolta, hogy ha nem Budapesten él, akkor egy nyugodt, csendes és zöld helyen élhet, de általában ez nem így van, mert például, ha minden nap be kell utaznod Budapestre, akkor az nem túl nyugodt, ez az élet, nem túl nyugodt, hanem nagyon is stresszes, mert egyre több autó van az utakon, egyre több időt kell az autóban ülni minden reggel, és minden délután, és sok más probléma is van, ami miatt most tényleg elég sokan vissza akarnak menni, vagy visszamennek a városba, Budapestre. Egy másik szövegben az okos lakásokról, okos otthonokról fogok írni. Ez a téma szerintem nagyon érdekes, és természetesen nagyon aktuális is, mert ma már minden okos. A telefonunk, a tévénk, az autónk, és az otthonunk is lehet okos. Gyakran azt gondoljuk, hogy az okos otthon azt jelenti, hogy a telefonomon meg tudom mondani, hogy hány fok legyen, amikor hazaérek a lakásba, de ez nem ilyen egyszerű, és nem csak erről szól. Úgyhogy arról is olvashattok a magazinban, hogy mit jelent, ha egy otthon tényleg okos mindenben. A harmadik szövegben régi,
nagyon régi lakásokról olvashattok. Természetesen nagyon nagy különbség van a mai lakások és a több száz évvel ezelőtti lakások között. És sokat változtak a házak és a lakások az elmúlt 100 vagy több ezer évben. Régen kisebb és sötétebb házakban éltek az emberek, és ma általában nagy, világos és kényelmes lakásokban vagy házakban élünk, de vannak olyan régi lakások, amelyekben ma is élnek emberek. Ezekről lehet majd olvasni a magazinban, most májusban, és természetesen lesznek hasznos feladatok és érdekes videók is. Itt a YouTube-on is tudtok nézni videókat, mindig magyar és angol felirattal, de ha szeretnél egy kicsit többet tanulni, és szeretnéd elolvasni ezeket az érdekes szövegeket, akkor gyere és legyél magazinolvasó. Ha szeretnél több segítséget a tanuláshoz, és kell egy kis struktúra is a magyar tanuláshoz, akkor gyere az Easy Hungarian klubba. Itt vannak mini videós leckék, feladatok, Zoom találkozó, és chatben is tudunk beszélgetni. Ha szeretnél többet tudni a magazinról és a klubról, akkor nézd meg a linket a leírásban. Jó tanulást májusban is! Sziasztok!